Sziasztok! Ezúttal olyan érdekességeket válogattam össze, amelyek a közvetlen életterünkkel, az itteni otthonokkal kapcsolatosak. Ezek által jobban megismerhetitek az amerikai kisvárosi életet. Lesznek közöttük praktikus dolgok és olyanok is, amiket nehezen megszokni. Aki filmekből ismeri az Egyesült Államokat, vagy először jár amerikai kisvárosban, kertvárosban, elsőként azt tűnik fel neki, hogy a házaknál szinte sehol nincs kerítés. Az ingatlanok utca felüli része, az úgynevezett frontjárd, vagyis az előkert teljesen nyitott. Családi házaknál, aki szeretne egy elkerített hátsó részt, általában egy nem túl magas kerítéssel, nevezzük díszkerítésnek, zárja le az udvarát. Itt ennél a háznál jól látszik, hogy csak a hátsó rész van elkerítve, a medencetér. A barkácsáruházakban megvásárolható, előre gyártott díszkerítés. Az ilyen paneles megoldás a legnépszerűbb. Ezek a kerítések legtöbbször a ház oldalától indulnak hátrafelé. Mivel itt mindenki nagyon tiszteli mások magántulajdonát, nem az idegenek távoltartása az elsődleges cél, hanem az, hogy a lekerített hátsó udvarra ki lehessen engedni a kutyát szaladgálni, a gyereket játszani, ott lehet grillezni, bulizni vagy éppen pihenni. Kialakíthatunk veteményest, konyhakertet, és ahol nem tiltják, akár komposztálhatunk is. Lakóparkban nyilván nem tartunk csirkét vagy malacot az udvaron, de lehet lakóövezeten kívül lakni, építkezni, akkor akár az egész ingatlant körbevehetjük kerítéssel, hogy háziállatokat tudjunk tartani. Ez például egy olyan rész, ahová maguknak húztak fel ingatlant a tulajdonosok, nekik kerítésre is szükségük van, mivel ők lovakat tartanak. Ha kutyánk, medencénk van, akkor jobban is tesszük, hogyha bekerítjük az udvart, mert ha a kutyánk megharap véletlenül valakit, vagy át tud jönni a szomszéd gyereke, és véletlenül beleesik a nem körbekerített medencénkbe, akkor persze miénk a felelősség, bennünket büntetnek meg. Ha a kertvárosi övezetekben elől nyitott a telek, az nem azt jelenti, hogy bárki kedvére használhatja. Bármennyire aranyos a kis cica, ami a kocsi feljárón ücsörög, ne menjünk oda megsimogatni. Azzal sem bosszantjuk az ott élőket, hogy az autó feljárójukra hajtva fordulunk meg az autónkkal. Sokszor egyébként táblával is jelzik a tulajdonosok, hogy maradjunk távol, vagyis a járdán. Természetesen, ha beszélni szeretnénk valakivel, és a belépést az előkertbe semmilyen tábla nem tiltja, oda mehetünk és bekopoghatunk, becsengethetünk az ajtón. Ha hivatalos személy érkezik, rendőr, tűzoltó, mentő, hezitálás nélkül bemehet az előkertbe. Részben ezért is nyitottak ezek a területek, hogy az ő munkájukat megkönnyítsék. Ugyanez a helyzet a csomag- és ételszállítókkal, postásokkal, valamint a kertészekkel is. Ha valaki rossz szándékkal érkezik, nyilvánvalóan pénz vagy akár börtönbüntetéssel kell számolnia, sőt, tudnia kell, hogy a tulajdonos betöréskor használhatja a fegyverét, hogy megvédje önmagát és a javait. A nyitott előkertek tehát a kisvárosok biztonságosabb, nyugalmasabb részein vannak. Nekem nagyon tetszik, hogy szépen gondozottak, nincsenek elzárva, így tágasabbá és esztétikusabbá teszik az utcaképet. Az is érdekes, hogy mennyire fontos az amerikai házaknál az előkertek gondos megtervezése, gondozása. Variálják a különböző növényfajtákat, és még a színekre is odafigyelnek, hogy minél tetszetősebb legyen. A munkát többnyire hivatásos kertészekre bízzák, és ez errefelé nem számít luxusnak. Ide épp most érkeztek meg ebbe a lakóparkba a kertészek, itt a kis kocsiuk tele szerszámokkal. Ha a lakóparkban van az ingatlan, általában benne van a közös költségben a heti rendszerességgel elvégzett kertszépítés díja. Tehát a fűnyírás, szegényírás, sövényvágás, a falevél összegyűjtése, bizonyos időközönként a nagyobb munkák is, favágás, új növények ültetése, mulcsozás, gyomírtás. Ha vihar érkezik, ellenőrzik a fákat, eltávolítják a veszélyes ágakat. Ha nincs kertész, minden munkát a tulajdonosnak kell elvégeznie, vagy kertészekkel elvégeztetnie. Ha nem tartja rendben a portáját, előbb felszólításokat kap, és amennyiben ez sem segít, a későbbiekben büntetést is. A lakóközösség és a város is odafigyel arra, hogy ne legyenek elhanyagolt területek. Végső esetben az is megtörténhet, hogy a város takarító és kertészbrigádot küld, majd kiszámlázza a munkadíját. Megmutatom, hogy a lakóparkokban mit engedhetek meg magamnak, és mit nem a saját otthonomnál. Ami a szomszéd kertrészéből átlóg hozzám, például egy zavaró faág, pálmaág, akkor azt visszavághatom.
De persze itt is az a szokás, hogy minden ilyesmiről előtte megkérdezzük egymást. Ebből ne legyen harag, inkább megbeszéljük, hogy mi legyen az átlógó növény sorsa. A hátsó kertünkhöz tartozó füves részt a lakópark által szerződtetett kertészek gondozzák, így én oda a menedzsment engedélye nélkül nem ültethetek semmit. Ezt így tervezték meg, így kell kinéznie. Szép zöld gyep, ami levezet a tóhoz. A füves területet kedvünkre használhatjuk, tehát oda leheveredhetek, a gyerekekkel játszhatok, a tóban horgászhatok. Nem strandolásra van, ez egy dísztó tele védett madarakkal, így nem ugrunk fejest bele. De a szomszédaim időnként kirakják a babavízi csúszdát, és a bokáig érő vízben landolnak a gyerekek. Ha hobbi kertészkedni szeretnék, akkor azt a füves területen belül a saját kertrészemen, teraszomon tehetem meg. Itt csinálhatok konyhakertet, nevelhetek növényeket, cserében futtathatok bármit. Floridában sok ház mögött van egy óriás hálóval védett terasz. A konyhával, étkezővel közös családi nappaliból lehet oda kimenni. Ez egy szellős plusz helyiség, ahol úgy medencézhet, grillezhet, napozhat és ehet a család, hogy védve van a zavaró állatoktól, szúnyogoktól, iguánáktól. A lehulló ágakat, faleveleket nem kell a vízből szedegetni. A háló nem olcsó dolog, mert a hurrikánok tombolását is ki kell bírnia, de nagyon hasznos. Egy családi vállalkozásnak a prospektusát mutatom nektek, tőlük kértünk árajánlatot. Olyan hálókat csinálnak, amin nincs kereszttartó, itt látjátok. És akkor semmi nem zavar a kilátásban, ahogy itt írják is. Arra, hogy ide felrakják nekünk a hátsó udvarrészünkre, mondtak körülbelül $8000. Többféle anyagból készítik a hálót, például üvegszálasból, és van rajta egy oldalsó ajtó, azon léphetsz ki a kertbe. A beépítés a pár nap, és az engedélyt is megkérik hozzá a lakópark menedzsmentjétől. Speciális, nagyon erős anyagból készül. Időjárásálló és kívül tartja a rovarokat, vadállatokat. Amikor nincs medence, akkor is jól tud működni a háló, mert tényleg nem megy be semmi, és akkor nyugodtan lehet ott grillezni, vacsorázni, kiülni. Visszatérve a tavakhoz, a természetes tavak mellett rengeteg mesterséges tavat látni a floridai lakóövezetekben. Szinte minden nagyobb lakóparknál van legalább egy tó vagy csatorna. Nem csak azért, mert jól mutat, nyilvánvalóan más funkciója is van. Florida nem bővelkedik erdőkben, főleg a déli területek nagyon urbanizáltak, sűrűn lakottak, annál több van viszont csapadékból ezen a trópusi éghajlaton. Az összes esővíz nehezen szívódik fel, ezért a tavak, csatornák segítenek elvezetni, elnyelni a felesleges vizet. Elsősorban tehát árvízvédelmi céllal hoztak létre több ezer tavat, de megoldják belőle az öntözést is, így az esztétika csak másodlagos. Szerencsére nem csak szépek a tavak, csatornák, hanem élőhelyet nyújtanak rengeteg állatnak, köztük veszélyeztetett fajoknak is. Páratlanul gazdag az élővilág ezen az egykor lápos, mocsaras területen. Hát neked hol a mamád? Teljesen megszokott látvány az, hogyha kijövök ide a teraszunkra leülni, feltűnik valamilyen különleges vízimadár. Jönnek elő a teknősök a vízből, kidugják a fejüket. Itt most egy királygém van előttem, érkeznek a némakacsák is. De mókusok, mosómedvék is a lakótársaink. Este sötétedés után jönnek az oposszumok, és ide a fánkra délelőttönként leszállnak a papagájok magokat csipegetni. Népes némakacsa családunk van, ők általában itt hűsölnek a fa alatt, a mulcson. Ez alatt a pár másodperc alatt jött egy másik vízimadár is, egy anhinga. Ő eddig a víz alatt volt, halakat keresett, és most kijött megszárítani a szárnyát. Ezt a királygémet már el is neveztük Gregnek, mert hogy ő itt lakik, velünk együtt. Tényleg olyan állatok vesznek körül bennünket, amiket korábban csak az állatkertben láttunk. Ugyanakkor nagyon kell figyelni az autósoknak, mert gyakran csak így kiülnek az út közepére, és nehéz észrevenni őket. Nézzétek meg, hogy most miért álltam meg. Hát ez az, ami nagyon gyakori. Nem is tudom, hogy megfoghatom-e. Itt van az út közepén, meg kellett állnom. Na, visszairányítom a tó felé. Sajnos kis butusok és kimásznak onnan, és mennek ki az út közepére. Hopp, az iguána mekkorát ugrott a vízbe. El is tűnt.
Az iguánák nem csak ugrani tudnak, hanem kiválóan úsznak is, úgyhogy ne aggódjatok értük. Viszont nem őshonos állat Floridában. Nagyon elszaporodott, rengeteg kárt csinál, például szalmonellát terjeszt. Ebben a szemközti lakóparkban is van jó pár ingatlan, amelynek lakói erre a szép nagy tóra látnak rá. Az itt élők horgászhatnak, kutyát sétáltathatnak, körbejárhatják ezt a tavat. Sok ingatlannak erre néz a hátsó kertje, látjátok a hálós teraszokat, udvarokat. Na most előfordul, hogy a szomszéd kutyája épp előtted végzi el a nagy dolgát, amit persze kötelező összeszedni. Tényleg nem lehet arra hivatkozni, hogy nem volt nálam zacskó, mert pár méterenként ki vannak helyezve. Az is gyakran előfordul, hogy épp a te kertrészednél kapnak kedvet a szomszédok a horgászáshoz. Egyébként épp itt láttam egy táblát, amin arra kérnek, hogy ezen a részen horgász, és ne ott, ahol a házak vannak. Nagyon egyébként nem jellemző a járkálás, de ha előfordul, és valakit zavar, főleg ha nincs kerítése hátul, vagyis nyitott a telke a tó felé, hát akkor úgy érezhető, hogy a saját portáján zavarkodnak. A püffögésnek viszont ez esetben sincs helye, mert a tó és a tópart az közös használatú terület. És egy másik érdekesség, amire rácsodálkoztam a rendkívül gazdag állatvilág mellett, a tavakba, csatornákba tesznek egy-egy műanyag kacsák livát. Magasan tartja az öntöző szivattyú csövét, amit így nem tömít el olyan gyakran a mélyebben lévő sár. Egyúttal el is takarja a csövet, és figyelmezteti a horgászokat, csónakázókat, hogy kerüljék el a nyílást. Ráadásul azért festik őket ilyen élethűre, mert velük csalogatják a vízhez a többi madarat. A műanyag liba meggyőzi a többi madarat arról, hogy ez egy biztonságos hely, ide leszállhatnak. Amúgy a floridai tavakban, csatornákban bárhol előfordulhat aligátor, de azért annak elég kevés az esélye, hogy egy város közepén mászkáljon. Átkeljen a forgalmas utakon, és egy kerítéssel körbevett lakópark tavában kössön ki. Floridaiak egyébként jobban tartanak a szúnyogoktól, mint az aligátoroktól. A kígyókkal is ez a helyzet. Nem megyünk közel hozzájuk, a lápos, bozótos helyekhez, és ha esetleg felbukkan egy, akkor megvárjuk, hogy tovább menjen. Floridában, ahol gyakoriak a trópusi viharok, május és november között akár hurrikánok is lehetnek, nagyon szigorú az építési szabályzat. Az egyik legszigorúbb az Egyesült Államokon belül. Az 1992-es Andrew hurrikán hatalmas károkat okozott az államban, utána szigorították az építési szabályokat, és például tették kötelezővé a betonfalazó elemek használatát. Ezekből építik a házakat Floridában. Ilyen falazó egységekből, úgynevezett cementblokkokból, favázzal kombinálva. Itt 100 éve még az Everglades volt, amit lecsapoltak és föltöltöttek. 80%-át építették be. A tengerszint emelkedik, alacsonyan fekvő területen vagyunk, lapos, vizenyős területen. A talajvíz nagyon közel van a felszínhez, így itt nem jellemző a pinceépítés a házaknál. Az északabbra fekvő államokban jellemző alaksor sem, amit be lehet építeni vendégszobának, családi moziszobának, edzőteremnek. Ezt egyébként én sajnálom. Frissen érkezettként bizony sokszor előfordult velem, hogy megszokásból befelé toltam a bejárati ajtókat. Mindenhol ki van írva nagybetűkkel az ajtóra, hogy pull, vagyis húzni kell. Az építési szabályok szigorításakor azt is bevezették, hogy minden külső ajtónak kifelé, az utca felé kell nyílnia Dél-Florida egyes részein. Nem csak a középületeken, hanem a saját otthonunknál is. Érkezéskor tehát mindig magunk felé húzzuk az ajtót. Ez egy olyan dolog, amit meg kell szokni. Erre át kell állni. Nem ment azonnal, mert nekünk Magyarországon mindig befelé nyíltak a bejárati ajtóink. Itt viszont nem a kényelem a fontos, hanem a biztonság. Az ilyen kifelé nyíló ajtót elvileg nem tudja befelé tolni, fújni az erős szél. Állítólag a rossz szándékkal érkezőket is jobban visszatartja. Az egyetlen hátránya, hogyha nem vagyok elég óvatos, és épp akkor nyitom ki jó hevesen, amikor érkezik a csomagszállító, akkor arcon csaphatom vele. Külföldiként ideérkezve azonnal feltűnik, hogy az Egyesült Államokban, főleg kisvárosi, kertvárosi környezetben minden terület esztétikus, harmonikusan egységes. Ebbe a lakóparkba betérve mutatom meg nektek, hogy mennyire nincs összevisszaság, vagyis egymástól eltérő házak, stíluskeveredések és extrém vakolatszínek. Az első gondolatunk az lehet, hogy talán a vagyonuk szerint vannak kategorizálva az itt élő családok. Tipikusan ilyen a középosztály lakónegyede. Ebben van igazság.
A kivitelezők ugyanis úgy alakítanak ki egy-egy lakóövezetet, lakóparkot, hogy egy hatalmas területen felhúznak szinte azonos házakat, általában 2-3 típusút, van földszintes, emeletes, kisebb, nagyobb, de nem sokban térnek el egymástól. Tehát épül egy ilyen lakópark, aminek a mérete akár lehet akkora, mint egy kisebb magyarországi falué. A területet körbekerítik, így csak kívül van kerítés, a kapu lehet sorompóval védett, vagy akár nyitott is, nevet kap a lakópark, és a bent kialakított 30-50 utcában sok száz hasonló családi házat húznak fel. Ezeket aztán most ezen a környéken körülbelül 600-700 ezer dollár közötti áron megveheti az, aki épp ide akar költözni, erre a környékre. Nyilvánvalóan azok, akik ezt megengedhetik maguknak. Tudják, hogy rendezett, biztonságos környék, jó iskolai körzettel, a bevásárlóövezetek és az autópályák is karnyújtásnyira vannak innen. Az itt felhúzott házak stílusa pedig tetszik nekik. Minden van benne, ami a kényelmes élethez kell. Cserébe viszont vannak szabályok, amiket be kell tartani. Egy sor dokumentumot íratnak alá velünk, amelyek szigorúan meghatározzák, hogyan kell kinézni az ingatlanunknak. Például egy ilyen egységes küllemű arculatú lakóparkban nem festhetjük át a házunkat mondjuk narancssárkára, mert nekünk az tetszik. Meghatározott színkódok vannak vakolatra, nyilászárókra, garázskapura. Ebben a lakóparkban a vakolat frissítés most vált esedékessé, így meg tudom mutatni, hogyan működik ez a gyakorlatban. Ezeknek a sorházi otthonoknak a külső színéről és arról, hogy mikor van szükség a szépítésére, a lakópark üzemeltetői döntöttek. A felújítás teljes összegét lakógyűléses átbeszélés után behajtották a tulajdonosokon. Aztán jött a tetőmosó, és megtisztította a tetőt, ereszeket, homlokzatot, ablakokat. A felújító brigád lenejlonozta az ablakokat, ajtókat, mindent, amit védeni kell. Majd nekiálltak a festésnek. Gondolom szeretnétek tudni, hogy mennyibe kerül egy ilyen vakolat frissítés a tulajdonosoknak, amikor bejelentik. Tudok mondani friss árat, mert nálunk tavaly volt épp ilyen, és mindennel együtt, tehát tetőmosás is benne, $1450 kellett fizetnünk, lehetett választani, hogy havonta, vagy 2 részletben, vagy egyben adjuk oda. Az ilyen lakóparkokban megtilthatják például a kerítésépítést. Megszabhatják összesen hány kutyád lehet, és milyen fajtákat nem tarthatsz. De hogy mondjak egy ennél extrémebb példát is, egyes helyeken még a gyep magasságát is meghatározhatják. Minden azért történik, hogy a környék mindig ilyen vonzónak tűnjön, és az ingatlanok ára ne csökkenjen. Nem lehet lómos szomszéd, aki miatt szenvedsz, ráadásul csökkenti a házad értékét. A rendezettség a tulajdonosnak, a lakóközösségnek és a városnak is érdeke. Akinek ez a szabályozottság nem felel meg, az az ilyen lakóövezeteken kívülre költözik. Lakóparkokon kívül is van élet. Természetesen a kisvárosoknak sem minden része maga a lila, akác köz, tóparti idyllel. Itt is vannak szerényebb övezetek, ahol olcsóbbak az ingatlanok. Sőt, olyan rész is, ami, ahogy szokták mondani, a társadalom peremén élőknek otthona. Úgyhogy megmutatom ezt is nektek. Egyetlen utcáról van szó, és többnyire dél-amerikai bevándorlók lakják. Szegény országokból érkeztek ide, úgyhogy még mindig jobb nekik itt, mint a saját országukban. De nagyon éles a kontraszt, a különbség mondjuk egy ilyen lakóövezettel összehasonlítva. Ezek az ingatlanok kevésbé értékesek például azért, mert nagyon egybe vannak építve, és ahogy halljátok, itt van közvetlenül mellette az autópálya. És ez pedig itt egy átlagos társasházi övezet a környéken, szintén nagy tóval. Itt például főként brazilok laknak. Itt az ideje, menjünk be a házakba, mert ott is vannak érdekességek, amik eltérnek az Európában megszokottól. Kezdve azzal, hogy itt a nappali nem számít szobának, így ha 3 szobásként említenek egy házat, akkor abban 3 hálószoba van. A szoba pedig akkor szoba, ha van benne általában falba süllyesztett gardróbszekrény. A gyerekek többnyire közös fürdőszobán osztoznak, a szülők hálószobája viszont mint egy külön lakosztály. Oda belépve nem csak a hálót találod, hanem a helyiségen belül külön gardrób helyiséget, illetve szintén a szobán belül a fürdőt és a WC-t is. A házak bejárati részén előszoba helyett gyakran egyből a nappaliba érkezel. Ha nagyobb a ház,
és van másik családi nappali, akkor ezt vendégfogadónak használják. Jellemzően az északibb államokban az oldalsó bejáratnál vagy a garázsnál található az úgynevezett mudroom, ahol megválhatnak a kabátoktól, cipőktől. Kisebb házakban akár ide is lehet rakni a mosó- és szárítógépet. Floridában elég gyakori a külön mosókonyha, mosóhelyiség, míg a lakásokban is. A mosógépet és szárítót pedig általában ott hagyják az eladóházakban. Ugyancsak alaptartozék a hűtő, a mosogatógép, a konyhaszekrénybe épített páraelszívós mikró és a tűzhely. A családi házak hátsó udvarra néző részén található a családi nappali, általában egy légtérben az étkezővel és a konyhával. Az étkező mellett, amit ritkábban használnak, a konyhán belül lehet külön reggeliző sarok. A konyhában az alapfelszereltséghez tartozik a konyhamalac, amely ledarálja az összes szerves hulladékot, amit beledobunk. Így nem a kukába kerül az ételmaradék, a gyümölcsök, zöldségek vagy a tojás héja. A tartály az ide van beszerelve a mosogató alá. Hangos lesz, vigyázzat! Ez szerintem az egyik leghasznosabb konyhai eszköz, én nagyon megkedveltem. A ledarált ételmaradék a vízzel együtt távozik, és azonnal megy a szennyvíztisztító telepre, ahol ártalmatlanítják, egy részét pedig újra hasznosítják. Ami a párás, forró, trópusi időjárás miatt szintén nem hiányozhat a floridai otthonokból, az a légkondi. Nem a falra szerelt változat, hanem az egész szekrényes, óriás, hogy ne kezdjen el penészedni minden. Így néz ki házon belül. Amikor bekapcsol, van egy duruzsoló hangja, amit szokni kell. Füleljetek, abba hagyom a beszédet, semmi más nem zajol, így hallhatjátok, hogy milyen a hangja, amikor működik. Tehát 3, 2, 1. Engem már nem zavar, meg lehet szokni, de biztos valaki nem tudna vele megbarátkozni. Az európai családtagokat inkább a szellőzőkből kiáramló hideg levegő zavarja. Folyton azon aggódnak, hogy arcüreggyulladást kapnak tőle. Mi távvezérlővel, a telefonunkon keresztül kibekapcsolgatjuk a légkondit, így mindig kellemesre hűtött házba érkezünk haza. Amikor nyaralunk, kevesebbszer kapcsoljuk be, hogy ne fogyasszon sokat. A kék lámpa az UV-fény a modernebb készülékekben, ez egy plusz dolog, ami tisztítja a beltéri levegőt és fertőtlenít. A kültéri egység is óriási, és amikor bekapcsol, elég hangos. Ezért fontos, hogy a háznak melyik részére kerül. Ezt lakóparkokban sokszor szabályozzák is. A teljes légkondi rendszer cseréje a házakban körülbelül 4-5 ezer dollárba kerül. Egyébként, ha fázunk, ezekkel a készülékekkel tudunk meleget is varázsolni a házban. Amúgy fűtésszámlánk nincs, de mivel a légkondi éjjel-nappal megy, és minden háztartási eszközünk elektromos, így az áramszámlánk havonta 90-130 dollár között van. A legrémesebb dolog, amivel találkoztam a floridai házakban, az a teljesen megszokhatatlan úgynevezett popcorn mennyezet. Így néz ki, ilyen göröngyös, vastag bevonat a plafonon. Az 50-es, 80-as években épült otthonokba ez került, és a mai napig találkozni vele, mivel elég költséges a vegyszeres lemaratása. A mennyezetek hibáinak elfedésére használták, de még inkább azért jött divatba, főleg a társasházakban, mert jól hangszigetel. Az mellékes volt, hogy elképesztően ronda, és hozzá még veszélyes is. Kiderült, hogy a kötőanyagában azbest van, ezért szerencsére ma már nem használják. Illetve ha valaki nem tud élni rücskös mennyezet nélkül, van ilyen, akkor más megoldással teszik neki mintássá a plafonját. Hihetetlen, de rengeteg amerikai otthonban látni még mindig popcorn mennyezetet, vagy más néven túrós falat. Ne feledkezzünk meg az amerikai nyílászárókról sem. Nagy átlagban az európainál silányabb, gyengébb, egyrétegű ablakokat találsz az itteni otthonokban. Floridában, aki megteheti, lecseréli ezeket úgynevezett viharállóra, rétegeltre, már az újabb építésű házakba is ilyenek kerülnek. Ez olyan, hogyha hurrikán jön és például egy faág neki csapódik az üvegnek, akkor pókhálószerűen bereped. Erre vállalnak garanciát, és így nem kell akkor a hurrikántól védő redőnyt felrakni az ablakra. Azok egyébként így néznek ki, ilyen alumíniumból készülnek. Ha szellőztetni szeretnénk, oldalra vagy felfele toljuk az ablakokat. Kívül sokszor szúnyogháló van. Amúgy szinte minden otthonban ilyen plafonra épített ventilátorral keringetik a levegőt.
A végére hagytam a garázsokat. Ebből nem tudok sokat mutatni, mert hát nem mehetek oda idegenek házához, hogy hagyj videózzam már a garázsotokat. A mi garázsunk meg nagyon kupis, van itt minden, eladó szekrények, és itt az aluredőny is a sarokban, amit felszerelhetünk, hogyha hurrikán jön. A másik sarokban meg a vízmelegítőnk. Az érdekességük, hogy csak kevesen tartják benne az autójukat. A garázs az sokkal inkább tároló, lombtár, vagy hobbiszoba, klubszoba, esetleg mindegyütt. Sokan ide rakják ki a mosó- és szárítógépet, hogy inkább itt foglalja a helyet. A plusz hűtő és gyakori látvány a garázsban, mert kell a behűtött sör, ha átjönnek a szomszédok és a haverok meccset nézni. Éppen ezért tévé is kerül a falra. Hétvégente felnyitják a garázsajtót, működik a ventilátor, kirakják a kempingszékeket, és akkor úgy funkcionál a garázs, mint valami plusz szoba. Az autók persze továbbra is kint állnak, a legnagyobb melegben is asszalódnak a napon. Remélem, hogy ezúttal is tudtam érdekességekkel szolgálni nektek. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!